Sziasztok! Bemutatjuk nektek a GTA San Andreas-t. Mehet. Mutatunk egy repülő autót, ami ott ragadt. Viszont elég gyorsan repülők sem. Hát jó, elég gyors, ez nincs semmi baj. Jaj, repülj! Kicsit lassú, figyeljetek. Repülj, kis madárkám! Most viszonylag ezt nem értem, de viszonylag nagyon gyorsan vagy gyorsan. Ja, hé, szagacskám! Menj még a szélnél gyorsabban! Ja, húzd bele! Menjél! Hoppá! Hoppá, csicska! Ez az! Hova mész? Nem menj a füvekhez! Fel fogsz robbanni. Nem. De hogy nem... Hát milyen kód? Nem robbantó kód, vagy mi? Ja, akkor jó. Akkor nincs semmi. Na most leszállunk. Szája. Ez az egész. Ennyi volt. Gyorsan leszálltunk. Oké, és... Elméletileg itt kell valami reményposzt. Na sánszeznek? Hogy nem? Várjál, mindjárt megközelítem, hogy hol. Nem. Nem találok. Ott van CJ barátom. CJ. Ó, futsz. Hát fuss se. Oké. Bemutattunk egy tök jó repülőt. Írd már be, Istenem. Ez tök jó kód. És ez király! Csalós aktiválva, ki van írva ide. Most mehetünk, hagyjuk. Ez mi ez, a műrepülő? Nagyon jó. Igen, ez egy nagyon jó műrepülő. Van füst, minden. Füstöt kapcsolt már be a nézőknek. Oké, meg. Szép kis füst. Fingik a ló. A rádió. Sosem ló. Kívül benne vagyunk a tévében. Ej, nagyon. Hát nem, csak YouTube-on leszünk. Ja, benne vagyunk a tévében. Vigyázz, durr! Jaj. Mi van? Megmentem valamit. Ah! Fel fog robbanni! Fuss! Városba. Nem fog felrobbanni, remélem. Itt BMX parkokba. Ez nem arra van. Tudom. Én tudom, arra van, én tudom, arra van. Arra van, ha. Arra van, hát. Nem tudhatjuk, ott, arra. De nem is gond ez, mert egyébként a BMX ez tök jó. Tudunk egy nagyon jó helyet, ahol iszonyú jó motor van. Szóval bejelöljük itt ezt a helyet. Melyiket? Várjál! Ott Oké. azt a helyet. Okay. A kört megnyomod, ezt a helyet, ahol van ilyen kis hullám, megjelölöd. És megnyomod a háromszöget, még egyszer, és oda mész, ahol a hely van, és ott lesz is fogtok találni egy nagyon jó motor. A sánszhezet, vagy melyiket? Nem, az az energy szám. Ja, az Energy 100, ez tök jó. De én ajánlom ezt a módot, amikor az autónál, Ja! se kell venni az átszólást. Oj, dus! Mutatvány jutalma! Mit írt ki ez nekünk? Távolság! Hey, mit írtak ki? Jó, hogy... Megvan, kanyarok. Megvan, csíp majd egy csapatig. Ez a... Ez itt. Itt Hát de ne a kocsi előtt, Istenem! de ennek mindegy. És akkor van fegyó. Düs, ne várjad az embert! Van egy sokkal. Ördögbottal ütött, he? Na, és akkor most menjünk föl, az X-et megnyomod, gyorsan fut. Na, és akkor már is itt van ez a jó motor. Megnyomod a térképet. És akkor... És azt írja ki, hogy kérlek, várj. És bejelölöd azt a helyet, ahol ilyen háromszöges, mit tudom én, milyen fal van. Kérlek, mutasd meg. Ott az a forma. Igen, ott Rányomod a kört. és ott van most egy nagy bibircsók. És oda fogunk most menni ezzel a szép nagy motorral. Na. Most? Hát, Geri, mikor legyen még a videónak? Azt mondta a Maxon. Hát nézzük, hagyj nézzük meg egy picit. Na úgyhogy most oda megyünk ahhoz, és mindenféle ugratásra Az Energy 100! Megy, mint a szélmotorka! Figyeljetek, ezzel lehet ugratni.
Csak benyitják fel. Azt írja ki, hogy elhízás. Milyen elhízás? Elhízok majd. Milyen dolgot leszettél itt ebbe a GTA-ba? Ja, mutasd meg, nyugalma, mennyit írt ki? És akkor most itt van egy... Itt az ugratás. Király. És nem kapunk érte egy zsírt. Hát, itt a GTA-nál, itt adja, ez a zöld, itt ezt adja ki. Na itt van egyébként az én, mert itt van a dollárjel. Úgyhogy nézzük tovább a videót. Ennyi a magasra. Mennyi! Ez az, mennyi, barátom! Kienged, ott van! Ez az! Végre elértünk a BMX pályához. Igen, és akkor lehet így egy kereket, nem? Ilyeszt a Na, és kurva. akkor megérkeztünk. Azaz! Áj, eleste. Én amúgy, Elhízást megint kiadta. Nem tudom, mi adja ki. hát én sem. Na, akkor fel akarok mutatni, hogy nagyon szép látvány. Energia itt az 500 és 600. Ez az, ugrotás! Na menj neki a táblának! Táblához neki ment! Itt már is mondta. Nagyon király. Királyság, mert egyébként felkerül a YouTube-ra. Van fém is, itt van. Inkább nem, mert el fog tűnni az Energia 500, már ellopják ezek a gangsterek. Nem lopják. Itt van, kiadja. Több bicikli, És akkor... tapasztalat. De figyelem, az Mutatd már, nagyon has, így nyomogatod össze-vissza az X-et, hát akkor bizony gyorsan tudsz menni. Na, és akkor nem sokára vége lesz, már csak azt hiszem, hogy De egyszer lesz van. több epizód is, de abból több Nem kell. hogy még egy partányt nem kapok, és szerintem már nem tudok több. Na, A videóba, úgyhogy és két fanta után mondhatok, ha itt a pályán fölfelem, így lesz egy lehetőség, hogy tudtok felügyesni a testére. ez a tető. És akkor én itt megszoktam fordulni, és akkor visszafele megyek, de itt figyeljetek, itt a lépcső lehet majd ugrani. Úgy kell menni, hogy ne találja a követásokat, és akkor itt a lépcső itt. És akkor Oké. Azt a... Na, ennyi is volt a videó. na, Sziasztok!